bizonyítja a kapcsolatot köztetek. Felkerestem kollégákat, akik többször vendégeskedtek nálunk. A válaszukra várok. Akárki, aki csak eszedbe jut, ír nekik, és tudod velük a helyzet sürgősségét. Bármi, ami őt hozzád köti, és téged pedig hozzá, nagy segítség lehet Mr. Hoffman számára. 504, 505, 506, 507, 508. Küldök neked egy listát azokról a dolgokról és adatokról, amikre szüksége van. Kérlek, tölts ki, amit csak tudsz ezeken a dokumentumokon, és küld vissza nekem, amilyen gyorsan csak lehet. Nézd csak, rám mosolygott a szerencse. Egy váratlan fordulat eredményeképpen egy érdekes lehetőséget kínáltak nekem, mint egyfajta második lehetőséget.